Aranyosi Ervin, a csillaglány meséje. Egyszer volt, hol nem volt. Elmesélem szépen. Éldegélt egy csillag fenn a magas égen. Szép ezüst ruháját 1000 éve hordta, a csillagport róla néha leporolta. Olyankor szikrát szórt, csillámlott az égbolt, s mindenki csodálta, aki látta. Szép volt, ám csak ennyit tudott. Fényesen ragyogni, de ő többre vágyott, másba akart fogni. Zavarta, hogy nappal fénye sosem látszott. A napragyogása fényesebben játszott, az egész világra árasztotta fényét, éltetve a földnek minden élő lényét. Szegény csillag fénye sosem látszott tőle, így az éjszakába menekült előle, ahol végre látta, fel tudott ragyogni, az éj sötétjéből földre mosolyogni. Aztán eldöntötte. Angyallá fog válni. Angyal képében fog a földre leszállni. Ezüst ruhát öltött, szárnyakat neveztek. Szeretetet hozó csodás nagykövet lett. Minden álmodónak dalt udult fülébe. Vizsgálta arcukat, hogy a dala szép-e. A legtöbbjük arcán rögtön mosolyt látott. Ez okozott neki egy kis boldogságot. A még virrasztóbbba szintén lelket lehelt, vágyakra, imákra tiszta szívből felelt. Gyógyított beteget, pocakfájós babát, dúdolgatta nekik a szeretett dalát. És a szerelmesek? Hát ők úgy imádták, hiszen a párjukat sokkal szebbnek látták. A csillaglány elsétált mellettük, már is kis glória lebegett felettük. Fénytükrén át látták szerelmesük lelkét, s benne csodájukat boldogan meglelték. S a csillag boldog volt, hisz örömet adott, szerető szívekben szép nyomokat hagyott. Aztán, mikor végzett, visszaszállt az égre. Szíve megnyugodott, s boldoggá vált végre. Nem volt már irigye a ragyogó napnak. Tudta, kik szeretnek, szeretetet kapnak. Érezte és hitte, őt is megszerették. Szolgálatra vágyva várta hát az estét, hogy a földre szálljon, szíveket gyógyítson, hogy egy szebb világba fénylő kaput nyisson.